Hú, bazd meg, én nem bírok kormányozni. Kerülj ki. Az az igazság, engem csak a szél sodor. Engem is arra. Úgy figyelj meg, Ez mondta Beret. ez nagyon fasz! Na, melyikkel folytassam? Új, Annára kura nézni, pedig sem megnézni. Fordíts vissza! Visszafele! Meg fog borulni neki. A kurva jó. Bocsi. A másik lapára, a másik oldalra. Másik van, de Hát ha arra akarsz menni, nem? Ali! Na, jó messzire elment. Mega! Na, Robi már visszafele próbál fordulni. Figyelj, már visszafele nyomja is. Szállják ki! Ez a nehezebb. Hogy kell kiszállni? Megfogod az elejét, Bal lábad a kitérbe. fölállsz, és úgy föl kell húzni magadat, egyikkel ballal segítesz, ne fogd az órát, mert elmegy a hajó. Az így is meg. Akkor jó. Az anyám szósz. Megfogjam hátul. Nem, hát menjél! A gyere ki, Jani.